175 kilométer hosszú és 4 méter magas kerítéssel zárják le a szerb-magyar határt, erről döntött mai ülésén a kormány. Az előkészítésre egy hetet kapott a belügyminiszter. A baloldali ellenzék elutasítja a kerítésépítést, a Jobbik támogatja, de szerintük a határzár nem oldja meg a bevándorlás problémáját. Ferenc pápa ma beszédben ítélt el azokat, akik bezárkóznak a menekült hullám idején. Menekültek jönnek át Szerbiából gyalog a zöld határon. Az év első 5 hónapjában csaknem 60 ezeren érkeztek iratok és ellenőrzés nélkül Magyarországra, nagyjából másfélszer annyian, mint tavaly egész évben. A kormány szerint évvégéig körülbelül 120 ezer illegális határátlépő jöhet az országba, így Magyarországot érinti a leginkább az illegális bevándorlás. A külügyminiszter szerint ezért nem várhatnak tovább. A kormány úgy döntött, hogy utasítást adott a belügyminiszternek arra, hogy haladéktalanul kezdje meg Magyarország és Szerbia határának fizikai lezárására vonatkozó előkészületeket. A kormány mai ülésén döntött úgy, hogy egy 4 méter magas, 175 kilométer hosszú kerítéssel zárja le a szerb határt. A belügyminiszternek egy hete van arra, hogy előkészítse a kerítésépítést. A kormány szerint ezzel semmilyen uniós vagy nemzetközi szerződést nem szeg meg az ország. A kormány arra vonatkozólag is utasítást adott, hogy el kell végezni azokat a szükséges jogi előkészítő munkálatokat, amelyek nyomán Magyarország valamennyi Európai Uniós és Európai Uniós tagjelölt országot biztonságos országnak minősít. Hogyan süllyedhettünk idáig? Az MSZP elnöke szerint a kormánynak nem kerítéssel kellene megvédenie az országot. Az biztos, hogy az a 175 kilométer hosszú és 4 méter magas szöges drót nem jó eszköz, nem jó megoldás. Ezt elutasítjuk. Európában nem felépíteni kell a szöges drótokat, hanem ahogyan 25 évvel ezelőtt lebontani azokat. A Jobbik kivételével minden ellenzéki párt elutasítja a kerítés építését. Magyarország önvédelmére, annak megerősítésére szólítjuk fel a kormányzatot. A párt szerint ugyanakkor a kerítés nem fogja megállítani az illegális bevándorlást, csak lassítja, és nem jelent megoldást a Nyugat-Európából visszatoloncolt tömegek problémájára sem. Ferenc pápa is megszólalt ma a menekültek ügyében. Igaz, ő imára kérte híveit az otthonukat elhagyókért, hatékony nemzetközi fellépést sürgetett, és élesen kritizálta azokat, akik bezárkóznak a menekült hullám idején. Kérjétek Isten bocsánatát azoknak az embereknek és szervezeteknek, akik bezárják kapuikat ezek előtt a menekültek előtt, akik védelmet keresve érkeznek, mondta a katolikus egyházfő. A világ legalább 30 határán van, vagy épül jelenleg is kerítés az illegális határátlépők megállítására. Spanyolország Melilla nevű észak-afrikai városa körül például már 1998 óta próbálják így útját állni a menekülteknek. Többször előfordult, hogy autóval törték át a kerítést, de épült és épül kerítés az Egyesült Államok és Mexikó határán, Izrael és Egyiptom határán is. Az illegális határátlépések számát mindenhol sikerült csökkenteni ugyan, de a menekült problémát egyik kerítés sem oldotta meg.